Na, amit még itt mindenképpen akartam, hogy kibontsunk, az a tápegység. Ugye ez egy Corsair RM650-es tápegység, erről annyit kell tudni, ahogy a nevéből adódik, hogy 650 wattos, és hogy arany, 880 plusz arany és gold minősítést kapott. És ugye moduláris még ezt. Érdemes tudni róla, meg még annyit, hogy látni fogjátok, hogy ennek a tápnak a kábelei azok ilyen érdekesen vannak megoldva, tehát nincsen beharisnyázva teljesen, hanem csak ilyen fekete színű, ilyen sima, volt ennek valami neve, ilyen low profile, az, low profile-nak hívták a Corsair oldalán ezeket a kábeleket. Szóval itt van ugye életnagyságban a táp, ugye 80 plusz goldra is van lapva, 5 év gyári garancia, ja és még tud ilyen 0 RPM módot is, ami tulajdonképpen arra van, hogy a ventilátort kikapcsolja, hogyha nem szem, vagy nincs olyan terhelés a tápon, hogy megindokolná, hogy kéne ez a plusz ütés. Ez sem egy rossz dolog. Akkor bontsuk is ki. Mindjárt jövök, mert ezt kb. Egy kézzel kizárt, hogy ki fogom tudni bontani. 230 voltos fali csatlakozóról hivatott áramot adni a gépnek, ha valaki nem tudná. És itt a kábelkötegelők vannak, a tápnak a csavargyai és egy Corsair matrica is, ilyen nedvességtesztor, meg a tápegység az pedig itt van. Érdekes, hogy ezt nem csomagolták be ilyen plusz, ilyen kis fekete kis cuccba, mint ahogy szokták a drágább tápoknál. Én is reményítem ebből az akcióból. Így néz ki a tápegység, ugye 11 centis ventilátor van benne, és itt pedig ugye a RM650-es fejlet az oldalán. Ugye jó nehéz, mint az olyi táplétére, ugye még szokott. Na nézzük, milyen csatlakozók vannak rajta, tehát ugye ez gondolom a 24 pines, ja, így. Tehát ez a 24 pines csatlakozónak a két ága. Itt van nekünk két darab videókártyához menő, 6 plusz 2-es PCI Express, és egy 4 plusz 4-es CPU csatlakozó, ugye ez mindegyik kelleni fog majd. Itt van a SATA és MOLEX csatlakozónk, ebből gondolom két MOLEX és két SATA lehet, és itt pedig egy C-Link, ami ugye a Corsair Link lenne, tehát ugye ez a digitális monitorozása a tápnak, de ugye mi ezt nem nagyon, vagy hát én legalábbis ezt nem nagyon szeretném erőltetni. Itt ugye látható egy RM650 jelzés, ugye szerdőzőnyílás, és itt pedig a bekapcsoló gomb, illetve a tápnak a csatlakozás. Itt egy figyelmeztetés, ami szerintem az lesz, igen, itt az, arra figyelmeztet minket, hogy ha nem indokolt, akkor a tápegység nem fogja a ventilátort járatni, és ez nem azt jelenti, hogy hibás a cucc és vissza kell küldeni garanciába, hanem ez így lett kitalálva. Csak ha esetleg valaki nem olvasná el a dolgokat róla, mielőtt megveszi, akkor tudjon. Egyébként a egy-két drágább tápegységen még ide hátulra szoktak tenni ilyen gombot is, amivel a ventilátort meg lehet pörgetni, ugye lehet tesztelni. Na hát ez a táphoz sajnos ilyen plusz táskát se kaptunk, amivel a kábelek szoktak lenni, pedig az nagyon hasznos és jó dolog, hanem csak egy ilyen zacskót, és ebben vannak a kábelek. Ezt már is kibontom és kiszedem a kábeleket, hogy azzal elmenjen az idő, és megnézzük, hogy milyen kábelek vannak benne. Mindig sajnos részére szükség lesz. Na, helytálló is volt a megtippelésem, tehát ugye egy darab 24 pines, egy 8 pines a CPU-nak,
két darab ugye 6 plusz 2 pines a videókártyának, két darab SATA, két darab Molex, és egy ilyen Molexről floppy csatlakozóra átalakító, illetve még van itt egy ilyen Corsair linkes csatlakozó, aminek a másik vége egy ventilátor csatlakozó. Viszont ugye kérdeznétek, hogy hát ki a franc használna már floppyt, hát jó pár hangkártyának ilyen floppy csatlakozós tápellátása van, és oda viszont ez jól jöhet, tehát jó, hogy benne rakták, nem tudok beszélni, beletették a csomagba. Úgyhogy ennyi lett volna a RM 650-es tápegységnek a unboxing videója, és hamarosan jövünk további videókkal.